De kávé van. Ülj, hogy bespréztem ott mindent. Bocsika! Ülünk otthon, nézzük a tévét, és eltelik az életünk úgy. De nem itt. Szeretnek minket az égiek. Székely vagyok, nem Piskóta. Az idő szeles, jól esne egy feles. Nézd meg, hányan jöttek, te! Nézd meg, na szia, hogy reszkedtek. Nagyon szép ez az ország, csak kár, hogy lakják. Mire vállalkozott ez a székely csóró ezzel a drusbával? Azok a betűk, te! Ezt hiszem, hogy kínaival vetekedik. Gamárdzsoba! Gági Márgyos, rogor, hárt, Bogdani, csönt. Tu sei cantare, adesso cantare. Jó reggelt, mivel nincsen reggeli, ezért kávé sincs. De kávé van. Na a lényeg az, hogy az estéről maradt valami kajám, azt megettem, az lesz most a reggeli, aztán majd menet közben valahol veszünk valamit, de kávé nélkül azért tudjátok, hogy milyen, ne induljon a nap. Kávé nélkül, mert az nem jó, és az Outin már is Attilát megkérem, hogy egy kicsit asszisztáljon, vegye ki a kávéfőzőt, vagy a kávémat. Köszi. Ó, nézzétek meg azt a jó kis kávét. Nagyon jó illata van. És nagyon nagy rend van a szobánkban, ugye? A zsenik a káoszt átlátják, tudjátok. Na, a lényeg az, hogy mára van 380 kilométerünk, esik az eső, mindjárt megmutatom, és az volt az eredeti terv, hogy felmegyünk egészen Stephansmindéig a határig, mármint a határ előtti településig, de végül úgy döntöttünk, hogy csak ennyit megyünk, ez elég lesz így zúgóesőbe. Szerencsére van autópálya is már egy jó pár, és a többit majd meglátjuk, úgyhogy lehet, hogy ez a videó nem lesz olyan hosszú, mint ahogy megszoktátok, de ha van amit nézni, látni, mutatni, akkor rajtam nem fog múlni. Nézzétek meg, milyen jó idő van. Mondjuk nem itt, de valahol biztos. Na, hölgyek, urak, pakolunk, aztán az útról jelentkezünk. Könnyes búcsút veszünk ettől a Kózi Hoteltől, és elindulunk Stephansminde irányába. Közben tegyek itt valami GPS-es dolgokat, mert az sose árt. Ez az Go Now, 377 km, és felhúzzuk a vízállókesztyűt, hogy ne járjak úgy, mint a tegnap. S aval annyi, mondjuk ma jó későn indultunk, de legalább kialudtuk magunkat. Hát hány óra van? 10:36 itt helyi idő szerint, grúz idő szerint. Kicsit elhúzódtak itt a dolgok, de fenebánja, legalább aludtunk, pakoltunk, kávéztunk. Én már reggeliztem is, mert reggeli nélkül nem nagyon szeretek, és nem is nagyon tudok elindulni, mert nekem az fontos, olyan, mint a kávé. Hops, Attila bedöglesztette hirtelen. De hát ez benne van, ez is. Amúgy nagyon szépen köszönöm a sok nézettséget, rengeteg kommentet, névötletet, meg minden. Közeledünk a névválasztáshoz, majd nem tudom, Pamiról megkereszteljük a gépet, de mindenképp valami északi skandináv mitológiás valamit fogok adni. Attilának van ez a hillaszisztjes, nem nagyon szeretjük. Ülj, hogy bespréztem ott mindent. Bocsika! Csak a reggel még zuhogott az eső, amikor sprayeztem a láncot, sprayeztem. Na, hölgyeim, uraim, testvéreim, az útba elindulunk, oszt valami lesz. Úton vagyunk mind a lalala, és volt egy kis gond a Waze, nem akart felébredni, de aztán újraindítottam, és jó volt az Aocsi. Az nagyon jó viselkedik, hál' Istennek, úgyhogy ha valaki gondolkodik ilyen androidos kijelzőbe, akkor vagy Aocsi, vagy CarPlay, sőt most június hónapban 25% kedvezmény van az Aocsi-ra, nagyon jó kis víz van itt mindenhol. De ajánlom a CarPlay-ot is, nagyon sokat vettetek már a promókódommal, és innen is köszönöm nektek, ezzel is valamilyen szinten támogattok engem, és amúgy tényleg egy jó készülék, na főleg a BMW-sek ugye mindig is el voltak kényeztetve ilyen szempontból, mert nekik ilyen plug and play megoldás, nekünk hétköznapi motorosoknak pedig kicsivel komplikáltabb bekötni, meg ilyesmi, de nem a világ vége, plusz-minusz, vagy kontakt elé, kontakt mögé, kontakt alá, kontakt fölé, mindegy.
A lényeg, hogy jó kütyű, a videó leírásában megtaláljátok mind a két gyártóhoz a promókódomat. Ha úgy gondoljátok, akkor vegyetek, mert tényleg vagány, és mégse a telefonod van kirakva, nem azt üti-veri az eső, meg ilyesmi, süti a nap. Na, erről beszéltem, nézzétek, nincsen első spoiler, minek azt? Csak egy szárny, csókolom, de sok ilyen lesz amúgy itt Grúziában. Amikor itt voltunk, kérdeztem az egyik helyit, hogy mi van, de azt mondja, hogy nem javítják meg, mert minek, pénzbe kerül. És nincs előírás erre, úgyhogy mondjuk nem tudom, na, amikor előtted megy valami is a hűtődre felnyom egy jó nagy követ. Na nézzek, milyeneket előznek, baszki. Ezek hülyék. Na, jó, mutatok itt Batuminak a sarkát. Sajnos nem mentünk be, nem voltam még Batumiba, de egyszerűen nem volt kedvünk abba a zuhogó esőbe bemenni, és tényleg jól esett egy kicsit pihenni. 11 órakor végeztünk a vágással, 12-re le voltunk feküve, úgyhogy többet ért, mint az, hogy esőbe szétnézzünk a városba, majd még jövök ide, és akkor majd megnézem. Ha nem annyi, így jártam. ...15 fok van, külső hőmérsékletünk 15 fok, belső 39, mert úgy meg vagyok melegedve ebbe a szedbe, de jó lesz ez, 12-13 fokok is lehetnek, és a Kaukázusban fent havazás, úgyhogy érdekes lesz, viszont tényleg nagyon nyitott szemmel kell járjunk, mert ezek olyan kreténül vezetnek ezek a grúzok, hogy az valami hihetetlen. De most fel vagyunk a pályára, ott legalább egyet fogunk haladni. Jurkovics István Motopanda barátom, akinek van egy nagyon jó csatornája, amúgy innen is üdvözöllek István, ő mondta, hogy azért tudunk jobbra jobban kanyarodni, mert hogy minden egyes autópálya felhajtó jobbra dől, de nem tudom, hogy ebben mi a ráció, vagy van-e ebben igazság, de elméletnek nem rossz. Nektek mi a véleményetek erről? Írjátok meg kommentbe. Én amúgy úgy tapasztaltam, hogy én balra tudok jobban kanyarodni, de hát nálunk fele nincsen annyi autópálya, lehet, hogy ezért. Szemfülesek és távollátók, figyelem, az ott már a tenger, nem az a kamion, hanem az ott már a tenger. Szerusztok! Nézzek, hogy előznek te, nézd meg, hogy előznek te, ezek le se szarjál. Na, a szemfülesek és hosszúlátók, távollátók, remélem láttátok, többieknek majd mutatom, ha közelebb érünk. Ahogy tényleg köszi a sok kommentet, főleg a motorválasztással kapcsolatban, ugye elmondom, hogy kb. Mikre hajlik nagyjából a döntésem. Nem is tudom, hogy nem jutott eszembe eddig Ragnar, úgyhogy aki írta, annak nagyon köszi. Zalán sógorom is írt nagyon sok mindent, még a Hermész se rossz, csak hogy az nem annyira skandináv, és akkor már inkább legyen skandináv mitológia. Tetszett még Odinnak a két világlátó varjának a neve, már nem is emlékszem, de tetszett. És nagy a gyanúm, hogy a Ragnar lesz, de na, még várok, mert annyi jó ötletet adtatok, tényleg innen is köszönöm. És amit még nagyon köszönök, az hogy támogattok Revoluton is. Mert ez is azért egy nagyon jó dolog, és tényleg mondom, nem kötelező, és nem fogom azt csinálni, hogy csak a nem tudom, csatornatagok láthatják a nem tudom milyen videót, mert azt nem tartom fairnek azokkal szemben. Lehet, hogy van, aki megengedheti, van, aki nem. Tehát ez nem olyan dolog. És tényleg csak köszönöm szépen mindenkinek, aki akár egy kávéra is meghívott. Ha tehetném, akkor tényleg mindenkivel leülnék személyesen, és meginnám azt a kávét, de így is értékelem. Nagyon puszi nektek, puszi, hogy néztek, puszi, hogy követtek, és puszi, hogy feliratkoztok. Na puszi! Az ADV Guru oldalán volt egy ilyen kérdés, a srácok kérdezték, hogy mi a véleményetek erről a kalandunkról, és elég sok pozitív válasz érkezett. Negatív nem is jött igazából, hanem ilyenek jöttek, hogy túl sok egy napra az a 415 km, meg ilyesmi, de ehhez csak annyit fűznék hozzá, hogy nem vagyunk egyformák. Van olyan, aki motorozik 130 km-t, és érzi, hogy soha többet nem akar ráülni, legalább egy hétig, minimum egy hétig, és vannak olyanok is, akinek akár még 1000 plusz 100 kilométerek se kottyannak meg. Én úgy tartom magam, hogy én a kettő között vagyok, az olyan 700 és 800 kb. Az,
ami úgy a napi limitbe belefér, hogyha haladós, meg sietni kell, vagy oda kell érni valahova. És olyan is volt, aki azt írta, hogy felelőtlenség egy ilyen utat bevállalni ilyen távokkal. Én pedig arra azt írtam vissza, hogy szerintem pedig az felelőtlenség, hogy ülünk otthon, nézzük a tévét, és eltelik az életünk úgy, hogy nem vittük véghez az álmainkat. Nem valósítottuk meg azt, ami igazán minket motivál, érdekel, meg ilyesmi. Úgyhogy én mindenkinek azt tudom javasolni, nem kell elmenni Mongóliáig, de el lehet menni a szomszéd faluig, aztán a szomszéd városig és a szomszéd megyéig, és szépen lassan kitágítani ezeket a limiteket, határokat, és meglátjátok, hogy mennyivel másabb egy ilyen, hogyha elindulsz egyszer kicsibe, kicsit lemész Balkán, ez az, stb. És majd akár hosszabb távokra is. Én is annak idején a 49 köbcentis Jáva Babetta egysebességes robogómmal 25 kilométerre elmentem, és azt hittem, hogy én vagyok a király, a világ végén vagyok, de látjátok, most itt tartok, éppen Mongólia fele. Na, ezt csak így gondoltam, megosztom veletek. Amúgy köszi az ADV Gurunak a tükröket, és amiről még nem beszéltem, az a Twin Air mosható szűrő, azt is tőlük kaptam. Ezt most értelemszerűen nem fogom megmutatni, de nagyon hasznos lesz, mert így nem kell külön levegőszűrőket vásároljak majd az út során, vagy ilyesmi, kimosom, és haladok tovább. Amúgy is a motorban van egy előszűrő beszerelve, azt én raktam még régebb, AliExpress-es, nem a Rottweiler, de ugyanaz, higgyétek el nekem. Úgyhogy a két szűrő szerintem azért sokat segít. Na, megjött ez a csodálatosan vagány eső. Már nagyon hiányoztál. Na, de csapatjuk, itt tele van 70-es táblával, meg speed kamerával, meg mindennel, de hát mit, na nézek ezeket még. Igen, lámpázzák. Ezek így nyomják. Tudjátok, ha Rómába jársz, tégy úgy, mint a rómaiak. Na hát mi is úgy fogunk tenni. Hogyha valaki úgy kíváncsi lenne, hogy hová tartunk épp, nézzétek azokat a betűket. Na, oda megyünk, baszki. Jó idő van. De nem itt. Amúgy sok mindennek jót tett az eső, például a motort jól megmosta, nincsenek bogarak, nincsen sár rajta, Barkbusters ki lehet olvasni, és emellett a motor mellett megmosta a légzsákos mellényemet is, a Helightot, sisakot, mindent, úgyhogy na, igazság szerint ez így totál jól jött ki. Igaz, hogy egész nap kellett ehhez verjen az eső, de na, az élet nem kívánságműsor, a kalandozás sem mindig kívánságműsor, de nem panaszkodunk, hát hallhattátok a tegnap is, hogy milyen jó kedvünk volt végig, tehát ez van, elfogadja az ember a sorsát, és annyi. Na, milyen gép ez? Valaki így tudja most, hogy mi az? Én eleinte KTM-re tippeltem a hátsó lámpák miatt, de nem az, szerintem ez egy CF Moto 450-es. Most mindjárt oda gurulok, és megnézem. A kipufogóból ítélve egy 450-es CF Moto, Parócai Pisti. Mit szólsz? Látod, idáig el lehet már jönni CF-fel. Ők is készülnek amúgy. Na, küldjük meg, húzzad neki, na! Menjetek, tehát jönnek a kocsik, kamionok. Na, most meglátjuk. CF Moto? Igen, csak egy 450-es. Jó, tippeltem másodikra. Na srácok, az időjárás is velünk van, ahogy nézem. Legalábbis egyelőre. Száraz az út. Tudjátok, hogy van. Száraz utat, nedves. Na, még valamit akartam itt nagyon közölni veletek. Ja igen, hogy időeltolódásunk van már 1 óra Romániához képest és 2 Magyarországhoz.
Nem biztos, hogy mindig ugyanabban az időpontban fognak kijönni a videók, ezért kell feliratkozni, és benyomni a kis csengőt is. A többit meg majd mi intézzük, jó? Láttátok a fura tehén táblát? Ide visszateszem, ha aki nem vette volna észre. Amúgy nézzétek meg, kisütött a nap. Szeretnek minket az égiek, úgy gondolom, úgy remélem. Mondjuk ott arrafele azért még eléggé szar, és pont, ha jól nézem, pont arra tartunk, úgyhogy nem bánom ezt az esőruhát. Csak azt nem értem, hogy itt úgy be vagyok bugyolálva, baszkikám, és egyszer csak érzem a hátamon egy hideg esőcsepp, de hogy az honnan jött, vagy mi az, vagy... Amúgy építgetik az autópályákat is, látjátok? Kicsit úgy vagyunk mi Romániában, csak az is lehet itt hamarabb végeznek vele. Fene tudja. Rengeteg kóborkutya van, de volt itt egy falu az előbb, 3 vagy 4 ilyen, azt hiszem német vizslát láttam, az ugyanúgy néz ki, mint a vizsla, egy picivel hosszabb szőrű, vagy valamilyen retriever, fene tudja. És ilyen fehér-barna, és még föttyök is vannak rajta. Na, kutyológusok, kannológusok. Hát, itt kellett volna amúgy letérjünk, de nem tértünk le valamilyen okból, kifolyólag például olyan okból, hogy nem volt út. Na, de visz itt tovább a GPS. Amúgy bírtam Grúziát, na, főleg ott Mestia, meg... Nézzétek meg tényleg a grúz részeket, mert nagyon vagány helyeken mentünk. Jó társasággal, Derzsiszavi barátommal, Csibi barátommal, és Szilárddal, aki matek tanár. Eddig nem volt jó véleményem a matek tanárokról, mert középiskolában volt egy kedves tanárnő, akivel nem jöttünk ki olyan nagyon jó, hogy maradjunk ennyibe. De Szili jó arc nagyon. Milyen szép kutya volt. Nagyon várok még egy ilyen fura tehéntáblát, mert rájöttem, hogy ezek nem is tehenek, de majd, ha lesz egy, akkor mondom, hogy mire hasonlít inkább. Tisztára francia buldog, hát még farkat se rajzoltak neki, tőgyet, meg ilyesmit nem is. Ne, de a gyerekek is olyan furák. Élvezem ezeket az ilyen... Minden országnak más a piktogramja, aki követte az afrikai kalandot, az láthatta, hogy azért ott is voltak érdekes táblák. Azért nézzetek oda balra. Hát... Nagyon-nagyon remélem, hogy olyan nagyon nem kell oda közel menjünk ahhoz a sötétséghez. Ez olyan, mint a Dark Canyon. Amúgy hogy tetszett a Dark Canyon? Voltak azért tényleg olyan részek, így lenéztem, és mondtam, hoppá, api. Benézed, akkor lehet, hogy vége a kalandnak, a nagy kalandnak, de na, óvatosan kell ilyenkor. Van egy kicsit tapasztalatom az offroadba, hál' Istennek, és azért mindenképp vigyázni kell, de vagány volt. Ne, francia buldog tábla, de egyet se látok. Lehet azért rakták, hogy lássak legalább itt. Amúgy nekem is van egy francia buldogom, Marley, jó pofa, ebök. Nézd meg, na. Hát az, ha ránk szakad, akkor megint motorot mosunk. Motort, tudom, hogy úgy mondják, vagy úgy helyes, de nem érdekel. Na, Székely vagyok, nem Piskóta. Apropó, most látom, hogy közben megvan a harmadik 1000 kilométer, 3057-nél tartunk. Tegnapi részben vele raktam egy ilyen térképet, mert sokan kértétek. Nem fogok minden nap berakni, mert értelmetlen, de hetente, hogyha eszembe jut, akkor ígérem, hogy beteszem. Nem másért, csak hogy legalább úgy legyen meg nektek is fejbe, hogy mekkorát haladtunk, vagy mi van, vagy hogy van. Na, itt most már tényleg visszamegyünk a pályára, hogy nézem. Jó, hát csak oda megyünk abba az esőbe, de hát... Az ember a sorsát nem tudja kikerülni. Ó, ilyen kis filozófikus vagyok így ebbe az órába. De hát mondjuk dél van, Csíkban már rég dél van, de itt is dél van most már. Na, megint lejöttünk az autópályáról, de Japán is itt van, látjátok?
merre kell menjünk. Végül is keletre megyünk, nem? Amúgy Frankon az előbb, itt a pályán, ott a sáv, a folytonos vonal és a szalagkorlát között, vagy mellett, hát nem akkora malacok, disznó. Na hát egy fele ekkora volt kb. És rendesen, hát nem tudom mennyivel, de nyomta a sprintet a pályán, a leállósávba. Azért meglepődte, hogy így az autópályán. Ezek, nem értem. Aztán kíváncsi leszek, hogy itt van-e, mert sok helyen Grúziában, ott a déli részén, ahol voltunk, meg a tengernél, láttam olyat, hogy a disznók, malacoknak a nyakába egy ilyen háromszög alakú ilyen nyakló volt. Ott azt fejtegettük, volt a grúz kalandba is, hogy az mi lehet, aztán valaki megírta, vagy már megkapta, már fene tudja, hogy az azért van, hogy ne tudjanak betúrni másnak a kertjébe, meg ilyesmit, tehát megakadályozza őket ebbe. Kíváncsi vagyok, hogy most fogunk ilyesmit látni. Fülöp Zoli barátom írta az este, hogy tudom hogy köszönnek el a légzsákos mellény használók, vagy hogy köszönnek úgy alapból, úgy unblock, és képzeljétek el, hogy úgy, hogy lapos mellényt. Hű, valami, hogy elkapott. Mindjárt kirobban itt a lajbim, a légzsák lajbi. De ez jó duma, ez a lapos mellényt. Üdv Zoli, köszi a közbenjárást a Helite-nál ugyanúgy. 14 fok van, az idő szeles, jól esne egy feles. Kettősön volt idáig a markolatfűtés, de most beütünk egy 3-as neki. Lehet, hogy ha megállunk valamit, még fel fogok kapni magamra, mert még a nyári brubek van, és csak a kabát. Nincs benne se a termobil és semmi. Bírom még, csak hosszú távon kényelmetlen, meg hogyha nem vagy komfortos, akkor már minden más, már minden zavar, úgyhogy ha megálltunk, akkor felveszek még valamit magamra. Inkább legyen belegem, izzadjak, mint fázzak. 13 fok alakul ez. Veletek, na mi van veletek? Nézd oda, no. Nézd meg, hányan jöttek, te! Nézd meg, na szia, hogy reszkedtek, na Istenem, na. Hát mi van veletek? Na, meg kiszakítod a kabátom. Testvéreim az útban, megálltunk egy szendvicsre az első benzinkútnál, amit találtunk, itt a pályán, és iszunk egy lattét melléje, és muszáj felöltözzünk, mert 13 fok van, és azért 100-as tempó felett a 13 az kb. 3-nak felel, meg úgyhogy ilyen hideg van. Jöttünk olyan 150 kilométert, van még 2,5 órányi út, majd még jelentkezünk, csak egyszer valamit együnk, ígyunk, se kicsit melegedjünk meg, mert azért nyár van, csak nem itt. Figyelj, vagy ma mi átmászik fel, hallgass itt. Szia kucsus, szépen vagy? Azt a mekkora szád van. Ügyes vagy ma. Hú, na teljesen más a komfort, egy kis kaja, egy jó meleg latte, és egy még jobb kabát, ami rákerült a testemre. Így most már lehet csapatni, tele vagyunk tankolva, 2,5 óra, és megérkezünk, ha minden igaz. Üljetek vissza hátra, mert nincs más hátra, mint előre. Kóborkutyákról jutott eszembe, hogy mikor itt túráztunk Grúziába, akkor egy olyan sisakon volt, mint az Attiláé, a Klim Krios, és megálltunk egy helyen, és hogy ne rakjam rá a motorra, ráraktam egy ilyen, nem tudom, 30-40 centivel kicsivel magasabb sziklára, és megérkezett egy kóborkutya, mi ott beszélgettünk, hihihi, ha-ha-ha, duma-duma, ügyesen odament, felemelte a jobb hátsó lábát, és olyan szépen telibe pisilte a nyitott plexis sisakomat, hogy 2 napig Grúziának kutyapisi szagja volt. Úgyhogy kell vigyázni, hogy hova teszitek le a dolgaitokat, mert ma meglepetés érhet, úgyhogy csak óvatosan a kóborkutyákkal.
ott rögtem az előbb. Attilának nem a kedvence Grúzia. Mind a kétszer, mikor jöttek visszafele, talán a Dusterrel is, meg a Logannel is. Mind a kétszer össze kellett vesszen a vámosokkal, meg úgy amúgy is. És azt mondta az előbb, hogy nagyon szép ez az ország, csak kár, hogy lakják. Igen. Nem, amúgy tényleg nagyon szép. Itt most oké, nem ez a pályás rész, de mivel ez nekünk tranzitország, így ne is nagyon várjátok, hogy majd ott mutogatok. Már voltunk mind a ketten, de na, érdekes. Ahogy kedvesek az emberek, meg minden, csak van egy olyan hülye vezetési kultúrájuk, amivel nem mindig tudunk azonosulni, hogy inkább így fogalmazzak. Ilyen szépen. És ez a sok 80-as speed kamera. Megint 13 fok van, nem esik az eső, de azért most már, hogy nem fázok, teljesen más, még a hangulatom is, még az akusztika is teljesen más. Csak már annyira imádom ezeket a Toyota Camry-kat, nem tudom miért, olyan széles, lapos, de mégis, de menő, de minden. Sok van itt Grúziában belőle. Tetszik, előről meg nagyon-nagyon-nagyon baszós, jó néz ki. Priusszal annyira nem vagyok rágerjedve, amúgy se akarom. Tehát, hogyha vennél egy Priust, akkor mi lenne? Alpárnak Priusa van. Na, úgyhogy meg kell gondolni, milyen autót vesz az ember. Ott megy fent a másik sáv, vagy a másik irány. Vannak szintkülönbségek. Nálunk nem tudnak megcsinálni egyenesbe egy autópályát, uram, nem ilyen lépcsőzetes pályák vannak. Ahogy az jutott eszembe, hogy ti már jártatok így, ahogy én Törökországba, vagy 2 évre rá, mikor visszamentél, akkor kaptál egy ilyen jó kis meglepetésbüntetést? Vagy valakinek ezzel van tapasztalata, nyugodtan megoszthatja veletek is, mert na, lehet tanulni belőle. Ne tudja, vajon azért, mert beregisztráltam volt a HGS-hez? Mármint a HGS rendszerbe? Tudja, a France. Na mindegy, ki van fizetve, hál' Istennek. Elfelejtsük szépen lassan. Tisztára olyan, mint a San Franciscói híd, nem? Már csak az a kérdés, hogy erről másolták azt, vagy arról másolták ezt. Azon gondolkodtam, de nem csak most, már otthon is, hogy kellene írjak egyet a KTM Husqvarnának egy e-mailt, hogy hellóztok, én vagyok, ez vagyok XYZ, és ezt a túrát csinálom egészen Mongóliáig, mert nem nagyon láttam ilyet, hogy Husqvarnával mennének, KTM-mel azért talán igen. Na, de most jön a kérdés, már olyan sokan néztek, valakinek van esetleg direkt kapcsolata a Husqvarnához? Mert oké, tudok én is keresni e-mail címeket, meg ilyesmi, de valaki, aki tényleg témában van, hogy kinek tudnám ezt én elküldeni, csatolnám rólam az adatokat, meg minden, de tiszta kíváncsiságból, hát ha van közületek valaki, aki akár a KTM-nél dolgozik, meg Göbit ismerem valamennyire, találkoztam is vele, próbáltam elérni az elmúlt hetekben, de nem nagyon sikerült, sőt, egyáltalán nem sikerült. Úgyhogy testvéreim az útban, hogyha valakinek van bármilyen kontaktja a KTM Husqvarnához, ahova érdemes lenne elküldeni, hogy milyen kalandokra számítunk, meg minek fogtunk neki, akkor az ne tartsa magába, írja meg nekem. Ahogy mit szóltok, szerintetek van értelme? Nem várok el tőlük semmit, csak legalább tudjanak arról, hogy itt mire vállalkozott ez a székely csóró ezzel a drusbával. A few minutes later. Hölgyeim és uraim, jobb oldalon, ha jól tudom, igen, a jobbunkon mindjárt látható lesz Gori városa. Gori arról híres, hogy Sztálin szülővárosa, és voltunk ott, Sztálin múzeum van, meg minden, és a mai kvízünk az arról szól, hogy írjátok meg kommentbe, hogy mi van felírva a Sztálin múzeumban az asztal egy rejtettebb helyére, jó? Aki megírja, az instant örök életet kap. Most nem választhat, hogy pénzenergia, vagy
vagy örök élet, hanem simán kap egy instant örök életet. És amúgy érdekes dolog, hogy ugye ott van a Sztálin múzeum, és ott van a közepén ugye Sztálinnak talán a szülőháza, vagy ahol lakott annak idején, de az a lényeg az egészben, képzeljétek el, hogy nagyon oda kell figyelni, hogy milyen házban laksz, meg hogy néz ki, meg ilyesmi, mert ha nagy góré leszel, akkor az megmarad az örökké valóságnak, és akkor ne legyen gáz, hogy ott a fű nincs lenyírva, vagy mit tudom én, a tornánc meg van repedve, vagy hasonló, mert akkor az kellemetlen, nem? Na, úgyhogy erre oda kell figyelni. Nagyon-nagyon sokan követtek, és nagyon sokan követnek családostól, gyerekestől, meg minden, és innen is megragadom az alkalmat, hogy üdvözöljem keresztlányomat, Petrát, akinek nagyon tetszett a tegnap előtti rész, amikor ott poénkodtam a piros lámpánál a cigikkel. Kicsi Petra, azt a cigit nem én szívtam el, de jól jött ki a videóba poénnak, úgyhogy legyél nagyon ügyes, szófogadó, meg ilyesmi, és puszillak innen Grúziából. Hazamegyek, aztán mesélek valami vagány sztorikat, jó? Na, puszi, szia Petra! Na, belefutottunk egy kis torlódásba. Így most 20 fok van, úgyhogy azért már annyira nincs hideg így ezekbe a szettekbe, plusz esőruha, plusz valami. De most már 40 perc a szállás, hogyha elhagyjuk ezt a települést, akkor remélhetőleg kicsit megindulunk. A szél velünk lesz, mert most egy kicsit ellenünk van ez az öltözet, de eddig nagyon jó volt, higgyétek el. Azok a betűk, te! Ezt szerintem meg kínaival vetekedik. Írásjelbe, vagy a beduinnal. Hát ma sajnálom, hogy nem tudtunk valami érdekeset mutatni, de holnap lesz szép táj Stefánsz mindenfelé. Aztán a határon természetesen nem lesz videózás, mert ott még a kamerákat is elrakjuk. Többé valószínű, hogy ki fognak hallgatni az FSB, meg ilyesmi, főleg azért, mert még sosem voltam Oroszországban, de általában úgy olvastam is a fórumokon is, hogy ez egy elég bevett szokás. Kérdezősködnek mindent, oda kell adni a telefonot, belenéznek, ez ki az ki ez, az mit tudom én, hol dolgozó, mivel foglalkozó, van-e fehérjed, van-e feleséged, van-e kutyád, mutass képet róla, úgyhogy ilyenekre lehet számítani. De igazából semmi rejtegetni valónk nincs, úgyhogy tulajdonképpen nem hiszem, hogy ebből probléma lenne. De majd aztán meglátjuk, hogy mi lesz, de van vízumunk, az internettel egy kicsit hadilábon fogunk állni, de most is például valami megállt, nem tudom, ahogy megálltunk az előbb a benzinkútnál, akkor helyre jött, aztán most megint nem, fene tudja. Na, Natahtariba voltunk, Natahtari. Jó, hogy ki van írva ilyen nyelven, hanem azt tudnám, hol vagyunk. Melyik nagyobb, a templom vagy a church? Írjátok meg kommentbe. Hát akkor ma a kedvencem vagy. És a delikák, ezek a Mitsubishi L300-asok. Azokat még nagyon csípem, egyszer lehet majd lövök egy olyat campernek, vagy ilyen overlandernek. Nincs emlékművek. Mi ez a telepig át? Kezdődnek a hegyek, az ott szembe már az a nagyon havas a Kaukázus, srácok. Ebbe a vízbe már vele mostan volt egyszer a lábam. Tani, a korondiak itt is árulnak, hé. Tuareg. Ez pedig egy Moto Guzzi. Ákos, láttad-e, hova eljöttek a Moto Guzzikkal, hé? Jaj, végre egy pár kanyar, Istenem már, hogy hiányzott. Milyen szép Lada. Anonuri. Nagyon szép. Ostor. Az Ananuri kolostor, ha valaki kérdi. 1 perc múlva érkezünk a szállásunkra. Azt, ahogy eszi az olajat, az melemerci. Hey, oda nézzetek! Fú. Jó, hogy nem paradicsomszagú a füst. Coming home.
most szól a fülembe, I'm coming home. Hát nem home, de I'm coming to the hotel. Villa. Tudja a tököm mi az, de Ananuri. Né, egy pinin. Volt ilyenem, csak 2 ajtós. Közben mondok adatokat. 384 km, 4,2-es fogyasztás, 4,5 óra és itt vagyunk. Na lássuk a szállást. Csumi csumi. Köszönjük! Jöttünk ide. Ilyen jó kis villa. Villa. Testvéreim az útban, üdvözöllek Annapuriból. Itt van a házi néni. Gamárdzsoba. Gági Márgyos, rogor, hárt, Bobzsani csöntem. Ő itt a házi nénink, és ki fogja mosni a ruháinkat. Thank you. Reggel nem így indult a nap, nem is vigyorogtunk ennyire, vagy vigyorogtam ennyire, hál' Istennek, hogy jó idő lett. Itt vannak a vasak biztonságban, ügyesen szépen, leparkolva, meg minden. A török bogarak oda lettek róla, minden király. Majrécsik nem erős, csak egy kicsi, hátul. Hátul azért egy kicsivel több, mert ma láthattátok, hogy hol jöttünk. Na, de mutatom a helyet, nézzétek meg. Ez a szállásunk. Hála a fennvalónak, hogy süt a nap, és hogy van mosógép. Milyen szép virágos. Na, de gyertek, mutatom bent, hogy mi a pálya, milyen szép a kert. Is. Ó, van medence, bár mondjuk ebben a 10 fokban nem biztos, hogy... De azért megmutatom. Úgyis ma elég szürke volt minden. Nézzétek meg ezt. Azt hittem narancs, de közben villanykörte. Nézd oda. Lássuk, milyen a víz. Mondjuk szerintem olyan hideg. Na. Szó-szó hála Imhotepnek. És akkor jön egy svenk a medencéről a házra. Milyen szép kiülő van itt. Tetszik, jó kis villa. Meg kell kérdezem Attilát, mennyi volt, de 40 valamennyi? Fene tudja, de most mindjárt megkérdezem. Közben nyomok egy ájmokét az oleón. Jó, és ki is kapcsoljuk. Ok, na, gyertek, menjünk be a házba. Nagyon hangulatos, vannak könyvek is, csak senki nem tudja kiolvasni. És bejöttünk. Ez itt a recepció. Wifi kód, hogyha valakinek kellene. Mondtam én, hogy ezek görög katolikusok. Nézzétek meg, milyen vagány. Milyen nappali rész van. Nagyon adja. Zongora is van, Attilát megkérjük, hogy egyet gitározzon, zongorázzon. És most megyek be. Jövök! Nincs túl segít, kantár, jelszó kantara. Jelszó legalább. Kantara. Kantara gitára. Mennyi volt ez a szállás, Attila? És hogy 39 vagy 40? 40 emlékszem. Na, ladies and gentlemen, 41 euró volt, 39 lett volna, hogyha úgy kérjük, hogy ne süssön be a nap a szobába, de így úgy döntöttünk, hogy azért kell ez a napsütés, hülyéskedek. Na, megfordítsam azt a képet is, te lehet jó szerencsét hoz neki. Ez a szoba, srácok, még nem robbantottuk szét olyan nagyon, de mutatom a fürdőt. De ma szétfújjuk. Azt Robbantani. Azt tudjad, mosunk, lowridereket, mindent kipakolunk. És ez itt a fürdő, így megláttuk a sarkát ott annak, és mondtuk, hogy azt a mekkorát fogunk fürdeni a fürdőkádba. Hát, ekkorát, mutatom így, azért legyen viszonyítási alap. Na, de ez a fürdő nagyon patent, nagyon jól néz ki. Nagyon jó. Milyen berakások vannak. Fogkefe, fogkrém, minden játszik. Na, hölgyeim, átvedlünk és mosunk, majd még jelentkezünk valahonnan. Csumi. 1 hour later.
Eljöttünk az étterembe, de a flekkenyünk elszökött. Reméljük maradt a kajádába is. Tudték legelni te, azt majd este megy haza, mint a tehén, figyelj meg. Beszarok. Srácok, a pincér leírja a neveinket grúzul. Hihetetlen. Yeah. Alpár Attila. Attila. Thank Thank you. you very much. Megérkezett a kaja, végre disznóhúst teszünk, el se hiszem. És ma nem nagyon ettünk, hát reggel ugye volt a tegnap estéről maradt kaja reggelire, most pedig, még ettünk egy hotdogot, és most pedig eszünk egy kis disznóhúst, mutatom. Disznóhús, szalmakrumpli, Nagyon finom. mexikói krumpli. Jó a cucc, Attila? Majdnem mondtam, hogy lehet ilyet mondani YouTube-on? Hát hogy ne lehetne? Hét vágyat nekünk, ezt majd úgyis kisípolom, de gondoljátok oda.